Sziasztok gyerekek! Nemrég a Fogyasztóvédelmi Intézet, vagy valamelyik laboratórium, meg nem tudom melyik állami szerv egy nagy felháborodást kiváltó vizsgálati eredményt tett közzé. Nyugati cégek nagy márkáit bevizsgálták, úgyhogy vásároltak Ausztriában egy csokoládét és egy ugyanolyat Magyarországon, vásároltak Ausztriában is egy mosóport, ugyanazt a márkát, ugyanazt a csomagolási egységet nálunk, mit tudom én, ezeket a bébi pelenkákat, meg bébi ételeket, meg üdítőket, szóval különböző ilyen fogyasztási cikkeket a multiktól. És aztán a vizsgálat eredménye az lett, az emberek kinyílik a bicska a zsebében, hogy ugyanabban a csokoládéban, amit Magyarországon árultak, sokkal kevesebb volt a kakaó, és mit tudom én, fűrészpor, vagy a fele tudja mi a csodát, valamilyen tölteléket raktak bele. A mosóporban kevesebb volt a hatóanyag, és több volt az üres töltelék, puffer, nem volt olyan foltisztító hatása. A pelenkának 30%-kal kevesebb volt a netszívó képessége, és a bébi ételben pedig nem gyümölcs, nem 50% gyümölcs volt, mint az Ausztriában árusítottban, hanem mit tudom én, 10% gyümölcs és cukor, meg valami töltelék, ez az amaz, aroma. És ugye az emberek nagyon fölháborodtak ezen, hogy hát ugye nem elég, hogy a nyugatnak magasabb az életszínvonala, jobban élnek, fejlettebb társadalmi ország, akkor itt nekünk azt mondják, hogy hát nekik ez is jó lesz, és ugyanazért a pénzért, ugyanazért a márka név alatt mindenféle viccket, vackot adnak. És valóban ez így van, és nem csak a nyugatiak hiszik azt, hogy nyugaton minden fejlettebb, és minden jobb, és korszerű, és masszív, és jobban meg van építve, és az egész társadalom is stabilabb, hanem mi magunk is, hiszen ugye bennünk is az volt, hogy nyugatról kaptam, nyugati rokonok, nyugatnémet, keletnémet, mi itt keleten, tehát bennünk is volt egyfajta ilyen, bennünk magyarokban is volt egyfajta ilyen kisebbségi érzés, hogy igen, hát a kelet az elmaradottabb, persze mi szerettük úgy gondolni, hogy tőlünk keletre, ugye Ukrajna, a Szovjetunió, Románia, Bulgária, hogy na azok aztán nagyon elmaradottak, mi azért hozzájuk képest, hát már nyugaton vagyunk, és akkor mi fejlettebbek vagyunk hozzájuk képest. Tehát él bennünk egyfajta ilyen ellentét a kelettel és a nyugattal kapcsolatban, ahol a nyugatot fogjuk föl fejlettnek és értékesebbnek és jónak és szebbnek, és a keletet fogjuk föl fejletlenebbnek, primitívnek, sötétnek, ugye a mi értékrendünkben. Na most gyerekkorunkban tanultuk, hogy előttem van éjszak, hátam mögött dél, balra a nap nyugszik, jobbra pedig kél. Tehát ugye annak is tudatosulnia kéne bennünk, hogy a nap keleten kell föl, a kelet az azt jelenti, hogy a nap föl kell, és nyugaton nyugszik. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy keleten a sötétségből vált át a világosságba, és jön a fény, és nyugaton pedig a világosságból vált át a sötétségbe. Hát akkor hogy lehet? Hát mi történik? Skizofrénia? Mégis a nyugat, most akkor rosszul mondjuk talán, vagy pedig mi itt a tévedés? És nagyon egyszerű erre a magyarázat. A fény az valóban keleten kell föl, és nyugaton nyugszik le. Itt a sötétségből keleten vált át a világosságba, nyugaton a világosságból a sötétségbe. A baj az ott van, hogy mi a világosságot és a fényt az anyagi gazdagsággal tesszük egy piedesztára,
Noha az anyagi gazdagság, a több száz emelet magas felhőkarcolók, a masszív épületek, az autók, a házak, a sok aszfalt, az átalakított világ, az abban a hamis képzetben ringat minket, hogy ez a komfortos föld a mi igazi otthonunk, ugye aki a börtönét nagyon komfortosra teszi és csinosítja, az nagyon otthon érzi magát, és nem is akar kiszabadulni belőle. És minél komfortosabb a börtön, minél komfortosabb számunkra a föld, az annál jobban elvonja a figyelmünket Isten országának a keresésétől. Mert azt hiszi, hogy hát itt a boldogság, itt a mennyország, megnyertem a lottóföldnyereményt, tudok utazni, Aston Martin bőrkormányos kocsit vezetek, bőrborítású kormánnyal, és mit tudom én, magánrepülőgépen van, vagy megengedhetem magamnak, hogy egy évben 3 hónapot balint töltsek, vagy tudom én, bármi. Ugye a kényelem kényelme, hogy egy konzervet, amit kézzel szépen ki lehet nyitni, azt már motoros konzervnyitóval, sőt motoros fogkefe, hát akinek béna a keze, azt elismerem, hogy annak legyen motoros fogkefe, de hát ennyi mozdulatot ugye az ember meg tud tenni, de mégis már motoros fogkefénk is van, és lehet, hogy lesznek olyan gépek, amik a szánkba rakják a kaját, hogy ne kelljen a kézzel megfogni. Tehát minél stabilabbnak érezzük ezt az anyagvilágot, amit tulajdonképpen a szellem működtetés, a szellem egy pillanatok alatt pozdorjává tudna hullajtani, annál inkább tévegünk, és annál inkább vagyunk a sötétségben. Tehát az anyagi gazdagság és a túlzott kényelem és a magas életszínvonal az nem feltétlenül szolgálja a fény felé haladásunkat. És végül egy vicc jutott még eszembe, hogy a túlvilágon, már nem is tudom, hogy volt, hogy egy pap és egy teherautósofőr kerül az ítélőszék elé, hát a vízbe azt hiszem Szentpéter volt, és ugye a papot a tisztító tűzbe küldte, és a teherautósofőrt a paradicsomba, és a pap az méltatlankodott, hogy hát de hát miért? És akkor azt mondták neki, hogy hát azért, mert ameddig te prédikáltál, addig mindenki elaludt, ameddig ez a teherautósofőr az utcán garázdálkodott, addig még mindenki imádkozott, hogy életben maradjon. Gyerekek, sziasztok, tehát előttem van éjszak, hátam mögött dél, balra a nap nyugszik, jobbra pedig kél, nem favorizáljuk a nyugatot. Hello!